We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Szevasztok! Szép estét mindenkinek! Invisible-le fogunk játszani. Van rajta gépi magyar felirat. Köszönjük a srácoknak a feliratot. Akit érdekel, betettem a leírásba a linket a feliratnak. Na, közben belenéztem a gépbe, nem volt vele semmi probléma, úgyhogy nyomjuk egy új játékot. És akkor haladhatunk. Aztán van nekünk az elején egy kis képregény-szerűségünk. Azt mondja, a Szita kötő a bolygóközi szövetség kis kutatóegysége, 6 fős legénységgel az ő távoli régióit járja. Azt mondja, számos világ meglátogatása és számos bolygó felfedezése után kutatási küldetés véget ér. A hazafelé vezető úton azonban még egy feladat vár a legénységre. A kockázat ellenére Novik asztrogátor maga vállalkozik egy ritka és rendkívül értékes ásvány kitermelésére. Novik megszerzi az ásványt, de törött láb és mérhetetlen fájdalmak árán. Az asztrogátor balesete nem akadályozza meg a legénységet abba, hogy boldogan ünnepelje a kutatási ciklus végét. Ez volt a mély kötelékek kialakításának és megállíthatatlanságának érzéseinek ideje. Győztesként hazafelé veszik az irányt, és jól megérdemelt pihenésre mennek a hibernációs kamrákba. Csak szerintem itt a hibernációs kamera után történt valamilyen baleset. És most nem tudom, ide kerültünk valamilyen bolygóra. Ugye a fájfeje. Nem tudja hol van, hogy került ide. Mondjuk érdekes, hogy hang nincs a karakteren. Lehet, hogy ez a magyarosításnak valamilyen mellékhatása. Ugye nincs sérülés a ruhán. Csak a fejfájás. Ugye kapcsolatba kell lépni a legénységgel. Kinyissuk a kis táskánkot. Van benne egy kommunikációs eszköz. Azt mondja, ó, a francba. Érdekes, egyszer beszél a karakter, egyszer nem. Mi van az oldalán? Azt mondja, oxigén szint. Azt mondja, 2 hektobár van. Azt mondja, több órára elég. Azt mondja, elvesztette a jeladót.
Azt mondja, élelmiszerkészlet nincsen sok élelem. Gyorsan fel kell kutatni a többieket. Előkapunk valami műtyürkét. Azt mondja, semmi. Egyedül van. Szóval ez egy eladó. Talán nekünk valami. Mondja, jegyzet. Aztán meg kell vizsgálnunk. Itt van a leszállási pálya. 1-es bázis, 2-es, és ott van a camp, azt mondja. My crew have no way to tell me. Igen, hibernációban voltak, visszafelé tartottak. Nem tudja, mi történt. Azt mondja, a csapat két csoportra oszlott. Azt mondja, oda tartottunk vajon, vagy pedig még el se indultunk. Két leszálló egység van. Azt mondja, talán az első eltör. Azt mondja, az első csoport az óceánt kutatta. A másik azt mondja, egyedül volt. Meg ő se tudja. Azt mondja, a tábor felé tartott. Azt mondja, valahol közelbe kell lennie a tábornak. Küldjenek fel egy jelzőrakétát, vagy valamit. Azt mondja, na jó, elmegyünk a táborba. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Oh, I sound like I need to stop doing this. Azt mondja, valamit keresünk, ami hasonlít egy kutyára. Az igen, milyen távcsöve van. Kutyára. Távol a semmérő használata. Azt mondja, lehet nagyítni. Ott van egy kötél. Azt mondja, ott van a kutya hegy. Érdekes. Azt mondja, megvan az első. Azt mondja, kell még egy. An object I called needle. Azt mondja, amit tűnnek. Right. It resembles the eye of a Tűzszem. Nice. Ja, van még egy harmadik, ami... Azt mondja, megalapozta a pozíciót. Ja, ideje útnak indulni. Meg kell keresni az utat a táborhoz. Lehet sprintelni, oké. Krokodil. Láttam, hogy van több út. Nézzük már meg, hogy mi van itten odat, mi volt ez a kötél. Szitakötő. Azt mondja, ott van a hajójuk. You're not leaving without me, are you? I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope the data's trustworthy and you're close by. Azt mondja, azt hitte ez az ő kötele.
Apparently I didn't have time to collect it before I... Szóval nem tudja, hogy leesett róla, vagy nem. Aha. Na. Kaptunk egy hákot. Na, akkor fussunk tovább. Aha, nem enged. Egy kicsit se úgy látom oda arrébb lejönni. Nyomkövető. Oh, I have something on the Igen, van tracker. valami a I nyomkövető. assume it's no one from the crew, so... Balra jelez, most egyenesen, na jó. Kövessük akkor. Jeladó. Look for me on your trackers. Dúdol. Víz tartály. Mondom víz. Na nézzük, van itt valami. There's water. Azt mondja, van on this víz. desert planet. Ezen a sivatagos bolygón. Or another liquid that did not allow the biosinosis to fall. It won't be easy to replenish drinking supplies. Azt mondja, nem lesz könnyű feltölteni az ivóvizet. Azt mondja, hogy meg kell ezt szűrni. Gondolom visszaemlékezés. Azt mondja, már felébredtünk. My body might be awake, but my brain is still in the fridge. Na jó, másztunk ki. Érdekes egyszer hallani karaktert. Jó, milyenket, hogy beszél, de a többieket nem nagyon. Hiába ott állnak. Azt mondja, harmadik szabály, hidratálj. Always the first one to get up. Azt mondja, az ember vagy hozzászokik, vagy teknős lesz belőle. Azt mondja, ez nem az ő rendszerük. Azt mondja, rossz helyen vannak. Azt mondja, ez nem jó bolygón vannak. I'm telling you, we woke up in the wrong place. Azt mondja, rossz helyen ébredtek fel. Azt mondja, elég ebből igyunk. Azt mondja, 15 perc a tárgyalóterembe. Hát, kis emlék.
Nem hiszem, hogy itt... De, fel tudunk menni. Vannak kis nyomkövetőink. Nem beszélő. Van egy kis szerepedés. Na akkor kerüljünk. Azt mondja, nincs vesztegetni való idő. Nézd már, hogy nem enged átmenni. Hát a baj, hogy itt lehet menni balra is, meg jobbra is. Nézd meg jobbra. Time to go. Itt is át tudunk menni, ugye nézem. Megint dúdol. Azt mondja, vulkanikusan aktív. Azt mondja, ez meg majd gyarázza a növényi és állatvilág kipusztulását. There's no dust in the air. The sky is clear and the soil looks like laterite to me. Azt mondja, a lateritnek néz ki a talaj. Tehát ezen az úton is ugyanide tudtunk volna jönni. Azt mondja, homokvihar van, egyes bolygón több száz évig tud ilyen lenni. Azt mondja, remélem, hogy ez nem egy olyan... Jó néz ki ott lent a terület. Ahhoz képest, na. Tehát csak ott tudunk felmenni, ahol a játék engedi, és nem lehet össze-vissza mászkálni. Azt mondja, menj tovább a tábor felé. Hát igen, ott semmi. Az előbb nem volt ott semmi, most ott egy út. Hát mindegy, mert úgy látom, hogy itt fent is van út. Azt mondja, sátor. Azt mondja, lássuk a tábort. Azt mondja, több mint 400 méterre van. Az igen, elővette meg elrakta. Él. Azt mondja, erre nem tud lemenni. De kötélel le tud. Azt mondja, lehet elkap minket a vihar. Here the ground slopes a little more gently. Azt mondja, kereshetünk egy másik utat, vagy megpróbáltunk lemenni. Azt mondja, nem akar megsérülni. Na jó, hát akkor lemászunk. Ha az elég pedig kiírta, hogy le lehet mászni a kötélel. Most meg valahogy nem.
Érdekes. Oda még jelzi, ugyanúgy, ide meg nem. Na, azért. Azt mondja, jelenti, hogy megkezdte az ereszkedést. Na, sima ügy. És úgy látom, most már a kötél itt marad, nem tudjuk elvenni. Visibility could be better. Azt mondja, a látótávolság lehetne jobb. Maybe I should wait. Azt mondja, várni kellene. Az igen, jó kis vihar jön. Most összeesik, vagy meghal, vagy mi lesz? Na? Hát él. Még nem tudja, mi történt. Valami nagy baj van a karakterrel. I was heading to... I must have walked for some time. Mondom, nem tudja, mi történt vele. I don't remember. Azt mondja, nem tudja, nem emlékszik. Azt mondja, már megint elájult. Bolygó. Csöves. Send Hopper closer to the camp. Find a place to land. Marit, will you help me with that? Hát, nem tudom, ahogy fogunk feljutni. Aha, hogy van itt egy kis út. Na legalább itt nincsen vihar. All my legs are heavy. The film is not inviting. Legs become too heavy. Hands become too weary. Down you go. Angel úr, szia! It's not that scary. Regis' third satellite. Nem, valamilyen műhold van ott.
Ez a játék érdekel PC-n? Megvan, hát PC van. 0, 0 and 2. So, less than nothing. Nitrogen 78%, argon 2%, carbon dioxide 0, methane 4%. Csak oroszoknál The láttad, rest hogy is megy. oxygen. Hát, With köszi. oxygen concentration as such, there should be life. Let's Azt, finish with the probe readings first. azt, hogy a levegő radioaktivitása nulla. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold. Azt, hogy nincs semmi vírus, semmi penész, Just nincs the semmi. oxygen. If there were no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. Azt mondja, ha nincs semmi élő a bolygón, hogy van ennyi oxigén? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps were, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the Azt mondja, a galaxy. földaktivitás rendkívül alacsony. Kíváncsi rá, hogy él-e valami lent. Azt mondja, minden esetre meg kell First, it'd be nézniük a good víz to know alatt what is. time frame we're working with. Azt mondja, megvannak a geológiai elemzések. Hát ebben csak szerintem ugyanúgy visszaraktaja. Na most vetítni fog valami. Azt mondja, a nap látott jobb napokat már. Azt mondja, nincsenek részletes adatok, túl messze We vagyunk. would have to explore the surface. Azt mondja, fel kell kutatni a felszínt. The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense, but I assure you that Regis 3 is not without worth. Azt mondja, a Regis 3 nem értéktelen bolygó. With all due respect, Astrogator, I have the impression you're not telling us everything. Hát, My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. Well, I'm not talking about the Condor. azt mondja, nem a Kondorról beszél, azt mondja, akkor ki a legyőzhetetlen. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second. Concentrating it into destructive rays as hot as stars. Angel Leon ajánlott ezt a játékot amúgy. Professionals that are neither better nor worse than us. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right, but where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Van esélyük, hogy Simple. előnyre tegyenek Leave this szert planet a before the másik Invincible csapat rise. ellen. Well, they're still far away. Azt mondja, még messze vannak. 13 days. 13 napra There's no vannak. time to lose, then. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged Ja, duration. már értem. Meglátod. Hogy fog tetszeni. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett,
Krauter, please prepare for the surface. Azt mondja, készüljenek fel a felszínre, mintákat kell venni. Azt mondja, a doktor a fedélzeten marad. This is not up for debate. Azt mondja, a biológus is itt marad. Érdekes. Meglátod, hogyha ér kell? Van rá a magyar felirat. Hát anyagépi fordítással. Beraktam a linkjét a leírásba, hogyha netán valakit érdekel, tudja lehúzni. Ahogy olvastam, a szövegbe működik tört játékkal is, nem csak eredetivel. Not everyone's in the field. Valami van bal oldalra. Igaz, itt van a tábor, nem messze. Lehet azt jelzi a kis készülékünk. Azt mondja, a doktor, aztán jelentkezik. Mi a tábor területén vagyunk. Is anyone out there? Ott van egy robot. Oh, it's just an androbot. Azt mondja, az androbot. Ó, be lehet menni ezekbe a kis izékbe. Na nézzük már be, utána megnézzük ezt a robotot. Hát két külön dolgja. Halak. Life on Regis hasn't left the water. Azt mondja, igaza volt. Regisnek van élet a víz alatt. Azaz, pihisátor. Azt mondja, van ideig megvizsgálni az óceánnak a fedekét. Azt mondja, hamarosan megkezdik a kutatást. Azt mondja, gyönyörű a bolygó. Wind, sand. My suit is pinching and cramping just at the mere sight. I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then... as if enjoying everything that's around us was almost a... Szép amúgy. Is it that obvious? I come across as, well, erudite, but at the end of the day it's simple longing that speaks through me. Well, a little obvious. We have to examine the composition of the ocean, not the... Azt mondja, anyagmintákat vannak gyűjteni, meg megvizsgáljuk az óceán vizét. Azt mondja, egy kis gyors felderítésre ment kaval. Am I hearing this correctly? Are you going to smoke, Papa? Ja, No, no, not at all. elment rágyújtani, lebukott. 500. Dr. Krauter, would you please have a look here? Azt mondja, valamit meg kell nézni. Of course. Just a second. Valamit találtak. Azt mondja, olyan, mint egy halraj. Azt mondja, távolodnak tőlük. It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination, then I'll be able to say more. Azt mondja, legalább egy halat kapjanak el a vizsgálatra. Azt mondja, áramütéssel kapta el.
That's a fine one. There'll be plenty to dissect, Jasna. Nem látni rendesen az üvegbe, de milyen cápára hasonlít. Inkább. Másik tartály üres. Ne nézzük ezt a sátort. Mondja, hello. Anyone here? Érdekes. Itt már nem lehet semmit felvenni, pedig látom vannak itt holmik. Ó, hogy ez egy nagyobb sátor. Az kifele megy. Ott amit ha ülne valaki. Onnan jöttünk, az kimegy, és akkor itt ül valaki. Krauta. Doctor, Ha látod cápát, vagy valami is olyasmi. everything all right? Azt mondja, doktor. Doktor be van golyózva kicsit, ahogy elnézem. Azt mondja, súlyos állapotban a csávon. Azt mondja, a hőmérséklet és a pulzus normális. Oxigén rendben van. Azt mondja, fizikailag nincsen baja. Azt mondja, megfelelően reagál. No delay in reactions. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. Na, bedugja a saját zsákjába. Do I understand correctly that the Doctor's life is not in imminent danger? That's my initial diagnosis, yes. Yet no response to verbal communication. Igen, Novikkal beszélünk a hajónkról. Ott van fent, kérdi, miért nem beszél a Do you have csávó. any idea what's wrong with him? Up until yesterday, he wasn't suffering from any mental Az ok mi disorders. lett? Az. Azt mondja, a vérét kéne megvizsgálni. Could it be the methane from the atmosphere? No. Methane poisoning causes different symptoms. I'm afraid Nem it's something metán else. mérgezés, azt mondja valami más. But first things first, Lander. Azt mondja, előkészíti a leszállásra a hajót. Please look for the mission log. Azt mondja, keresse meg kell keresnünk a küldetési naplót. Hát az amott volt. Gondolom ugyanolyan, mint a miénk. Akkor az itt volt a földön az ágy mellett. Azt mondja, ez nem küldetésnapló, de megteszi. Azt mondja, Kraut a feljegyzései.
Azt mondja, minták első elemzésre nikkelt, vasat, mangán, berilliumot és titánt mutatott ki. Összetételből sokat adnék azért, hogy megértsem mi is. Ez valójában gyors elmélet. Azt mondja, egy óriási nikkelvas meteor csapódott a regisz 3 légkörébe, megosztva a felszínt. Évmilliókkal ezelőtt nem várjunk. Azt mondja, nem. Azt mondja, várjunk, csak a struktúrák alakja ellentmond ennek. Dr. Gorski has moved away from the research sector. Azt mondja, Gorski elköltözött nyugatra. Those deposits of metal. The most important thing is probably the landing coordinates. BA 2316. Megadta a leszállási helyet. 316. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Eltettük a naplót. Detektorkeresés. Aztán, hogy győződjünk meg róla, hogy működik. It's a rather reliable piece of equipment. Like everything around, it's already broken. Szivattyú. Okay. Checked. I'm leaving the tent. Azt mondja, el kell hagyni a sátort. Hát kell menni most nem ezen az oldalt. Csávó, akkor továbbra is zokni. Itt áll a robot. Azt mondja, most a robot. Azt mondja, nem reagál. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. Azt mondja, ő majd gondoskodik a robotról, keresi meg a többieket. And secure Krauter. I have everything I need. Is something wrong with the connection, sir? It's not working. Not sure why. Azt mondja, kell egy rele. Yasna? What are you up to? One sec. I'm looking for it. Aztán meg kell keresnünk. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? If the androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this. He might hurt himself. Fine. Aztán meg tudjuk keresni. Vagyis ki úgy tudjuk hagyni ezt, tehát, hogy megcsináljuk a robotot, és egyenesen megyünk a többiekért, vagy pedig megcsináljuk a robotot, és úgy megyünk a többiekért. Ott van fent valami kis jeladó. Azt mondja, meghibásodott. Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Azt mondja, van a táborban egy tartalék. Meg kell keresni. Az is zokni? Ja. Már mindenki az. Itt kötélye van, hogy nem tudunk felvenni, jó, akkor nem ebbe a sátorban. Megint vissza kell menni a másikba. A harmadik ahhoz meg semmi. Kis keresős bigyót tudnám, hogy kell elővenni. Aztán könyv. De a játék se sokat segít, mivel mert ez távcső.
Aha. Hát én itt nem látok semmit. Vagy ki kell vele menni. Na, gyerünk! És hogy így feltérképezi. Azt mondja, nincsenek itt. Azt mondja, itt sincs. Azt mondja, itt a tartalék. Signal should be back as soon as it's turned on. Az igen, itt az esernyő. Very good. I'm connected. Azt mondja, csatlakozott. What happened here? I rebooted the systems. Azt mondja, újraindította a That should rendszer. help. Good, good. It's receiving instructions. I don't know if the androbot should already be doing something. Is it still frozen? Yes, unfortunately. Aztán mindig le van fagyva a robot. The positronic brain has correct readings. Receptors. Pafozd meg a robotot, kerüljön fel. Az igen, megforgatta a fejét. És a testét. Finally. Artie should be walking now. Azt mondja, most már működnie kell. Positional data hasn't changed. Well, you can see that he really wants to go, but still Azt mondja, can't. akarna menni, de nem tud. Please check his legs. Could be the servo motor. Ah, that's it. Kap egy update? Jaja. Thank you, Doctor. I won't hold you any longer. Go find the others while I finish here. That's an order. Yes, sir. Azt mondja, most már parancsba kaptuk, hogy keressünk meg többieket, hogy megpróbál valamit csinálni a robottal, hogy elinduljon. És kaptunk térképet. Jaj, ebben csak visszajön. Ott volt a krokó, igen. De oda-vissza fogjuk lapozgatni. És rányomok a másik körre, akkor is visszalapozik. Így is úgy is. It all just takes longer than expected. No need to explain yourself, Doctor.
We're in this together. Mindjárt leszállóhely. De... Baszki? Már még a izét se látom. Na, már előkerült az egér. Mi az anyukádat kell csinálni? Azt mondja, eljutni a táborba, igen, az megvan. Innen jöttünk, oda mentünk. Tedd el ezt a szart, mert infarktot kapok. Ne a térképet vedd elő. Rendben, Angel úr. Majd holnap meg bele visszanézed. Na jó. Köszi. Na jó, itt. Köszi, benéztél. Lehet itt menni balra. Van ott valami lámpa. És van valamilyen lámpa. Csak sima lámpák. Oda be lehet bújni. Köszi. De több út van. Finally, it works. Krauter, 5 meters. Careful. Lehet akkor oda-oda be kellett volna nézni. Aha, nem enged vissza a játék. Na szép, ki tudja, lehet volt valami érdekes, sose tudni. De meg kell keresnünk a legénység többi tagját. Ja, hogy... Jó, azon is be tudtunk jönni, de itt vissza tudunk jönni. És nem enged a játék. I found the area marked by Dr. Krauter. Megtaláltuk a megjelölt területet, nincs is senki. Azt mondja, biztosan lehet tudnak itt szállni. Azt mondja, nagy a sik terület. Úgyhogy valószínű, hogy Air accessibility is paramount. akkor itt tudnak leszállni. It's relatively clean. Mondja, tiszta a levegő. Itt is van több út. Lehet menni lefele, meg lehet itt jönni felfele. De itt is két hely, nem? Ha esetleg ott nem tud bemászni a lyukon. De nem, itt nem tud bemászni, jó? Akkor két lehetőség van, lefele meg felfele. Ott van valami zászló.
Azt arra nem tudunk lemenni. Jó, akkor itt nem tudunk lejönni. Itt már nem enged fel. Öcsém! Unfortunately, no. Itt nincs senki, akkor lefele megyünk. Semmit meg senkit nem látni, csak van ott valamilyen antenna. Ez egy kutatási terület. Azt mondja, nem emlékszem, mit találtak itt. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Aztán Dr. túl Gorski nagy set out to volt. investigate its source to find some end. That I don't know, unfortunately. Azt mondja, hogy ezt a fém alakzatot találták itten. Ezt vizsgálták, hogy ez micsoda, mert igen feltűnő volt a semmi közepén. De nem tudta belőle venni mintát. Kiásásra tudták, mert túl nagy. Ezért meg akarták keresni, hogy hol van a vége. Yes. Doctor? Megszakadt a jel. Hogy elnézem, egy darabot levágtak belőle. Ezt mondja a fúrógép. Akkor kapcsolt ki, ha hangos a fúrógép. Any progress? We dig as far as the terrain allows. It'll take a while. Azt mondja, 3 köbétet kiástak. Azt mondja, figyelemre méltó a szerkezet. That's right, with the addition of other common metals. Is there any chance of retrieving the entire object for research purposes? No, none at all. Even sonar couldn't cover the entirety of it. Azt mondja, nagyon nagy az ez a So we had to look beneath the surface. jelenség, igen, nem tudják kiásni teljes. We estimate it extends at least 50 meters on Azt the mondja, ground. legalább 50 méter mélyre nyúlik be a föld alá. Furthermore, it's not a single object. Down below, Azt mondja, there nem is ez az an egyetlen entire objektum a föld alatt. Azt mondja, nem tudják lepedni szkennerrel sem, meg semmivel.
Azt mondja, nagyon régi ez a fémszerkezet. What are we talking about here? A few thousand years? Tens of thousands? Azt mondja, nem tudja, hogy mióta lett ott. I'm asking for a rough estimate, Merritt. Azt mondja, több százezer vagy több millió éves is lehet. Anything else? Personally, I doubt it, Astrogator. The more research we do, the more convinced I am that it serves no purpose at all. It's even hard to imagine this could ever have any function. Azt mondja, semmilyen célt nem szolgál ez a szerkezet, azt is el tudja képzelni, hogy soha nem is szolgált semmire. Több száz métert elmentek már, és még mindig nincsen vége az egésznek. Azt mondja, elvesztették a jeleit. Most vesztették el a szignált egymástól. Valami történt, és azért jöttek ők is le. Yeah, are you there? Working equipment gave me hope, but someone just abandoned it. We need to expand our search radius. Ki kell terjeszteni a munkakört. Ó, tényleg nekünk van ez a szkennerünk. Ugye itt az a kis torony, ami kiáll a földből, és nézd meg a föld alatt. Azt a betyár mindent. Jól mondta Csáv, több mint 50 méter mély lehet. Nagyon nagy ez az egész. Azt mondja, mi a helyzet? At least not in the last 5 seconds, sir. Azt mondja, az elmúlt 5 másodpercben semmi. Az a kérdés, hogy merre megyünk. Azt mondja, innen jöttem. Pedig nem onnan jöttem, mert picit feljebbről jöttem. Tudom, mint hogy ki lehetne menni jobbra. De nem enged arra a játék, jó? Jaj, betyár minden itt. Hát menjünk akkor itt fel.
Ha már lefele nem lehet, akkor felfele. Everything's all right? Yes, yes. I just need a moment to think. Aztán kövessük a jelzést. Jó, mindjárt kövessük. Azért... Széjjel nézünk. Az igen. A víz lehet fürödni. A karakternek. I think it's Koval. He doesn't look good. Szóval mégse jobbra kell menni, pedig jobbra jelzett. I don't know yet. Hát szerintem neki annyi. Nem, él. Na, So what condition is he in? nézd, ellenőrizni kell az állapotát. Parameters normal? Azt mondja, minden normális. Mégis teljesen érzéketlen. His eyes are so empty. Just like Krauter's. Koval! What the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Krauter's? Azt mondja, majdnem minden jel ugyanolyan, mint a másik csáói. I want you to do something. Azt mondja, meg kell tennünk valamit. I'm listening. Please look around for his journal. De meg kell nézzük a naplóját. It's everywhere. In pieces. Not good. Taking notes. That's exactly why it's so important. Azt mondja, muszáj megnéznünk a jegyzeteket, mert benne van, hogy hol vannak a többiek. But it may take a while. Have you found it? No, it's nothing about Dr. Gorski. Surprisingly accurate. El kell vinnünk a csávót. Ott jön a repülő. The Andromod with Krauter is also on its way to the site. Koval, look over there. We'll be on Dragonfly in a moment. Did he react? Fárad a karakterünk. What could have led to all this? First Krauter, now Koval, an unprecedented degradation of equipment.
don't believe in coincidences. Ja, nem hiszünk a véletlenbe, emögött áll valaki, vagy valami. I must say, in any other situation, I'd be sure of it. The Invincible, however, is not in the Luna system yet. Their other ships have never even ventured near these regions of the galaxy. Azt mondja, Except for all az these disturbing events. Right. Something doesn't a happen. szövetségesek még közelben sincsenek, úgyhogy biztos nem ők voltak. Becsatoljuk, gondolom a robot hozta a csávót. Kovat. Jaja, azt mondja, visszlátod a fent. Azt mondja, a többieket meg kell még találnunk. Addig a robot vigyáz rájuk? Na király. Na jó. Ugye ott nem volt semmi. Annal jöttünk. Szóval ugyanarra megyünk, amerről hoztuk a csávót. Más lehetőséget nem látok. This mission drags on so much. Ja, Sometimes I think elhúzódik you're a gonna take off küldetés. without me, sir. The signal's coming from a Castle backpack. That's concerning. Ja, csak a hátizsák. A gazdája nincs itt. De itt van. Merit! Merit. Merit! Wake up! Wake up! Base here. What's going on? Azt mondja, mi folyik itt? Hát, egy gyanús, hogy nem él. Yasna. That's enough. Nem. Enough. Ő meghalt, Merit meghalt. Azt mondja, meg kell találnunk a többieket. Just give me a minute. All fine. Only Gorski's left. Gorskit kell megtalálni. Finding him is a top priority now. I won't be back here anytime soon. Ja, el kell vinnünk a holttestet, hogy megvizsgálják, hogy mi történt vele. Yes. I need to understand.
Ja, ugye ott van leszállócsi, még jó, hogy nincs messze. How do you think, sir? Forgive me, but I need to know if you're ready to continue your mission. Azt mondja, nem tud... Ne, azt mondja, nem biztos, hogy Death is a tud natural folytatni process that every küldetést. human being has to get used to. Jasna, I don't expect you to be so... But I do. Let's leave it like this. Na jó, akkor visszaviszünk őtet, és marad Gerit, ha jól emlékszek. I've served with Dr. Merritt for over 2 decades. I did. Did you know that headquarters offered her a promotion? She would have been the first female astrogator in the history of the Commonwealth. This could pave the way for others, and that's what she would have cared about the most. Jó, így nem tudunk szaladni. A Robi őrzi nekünk ezt a kamrát. De olyan 2 éve közé bevág egy hullát, pedig itt egy csomó hely. Of course. Gorski Hope you a can have a következő. daydream time. Aztán kövessük Gorski nyomát. Hát most te velem érőeszköz, de úgy látom, sokra nem igazán megyek. Mindennek a nyavajának vannak a közelébe. Az érdekes. De mindegy jobbra jelez. Vagy alatt... Lehet alánk jelez. Vagy a táskát jelzi, de hát... Nem tudjuk megvizsgálni.
Azt a betyár. Na jó, itt több semmi. Ugye innen vittek a másik csáó, de azért megnézem még, hogy van itt valami. Amarra lefele nem lehetett menni. Hát de erre se lehet jönni. Vagy ha esetleg most nem fog engedni lefele. Ugyanoda jön. Jó, akkor ez semmi. Hát ez meg szerintem a táskát jelzi csak. Vagy én nem tudom. Nem. Van itt valami. Azt mondja, ismeretlen tárgy. És ennyi? Ismeretlen tárgy és kész. Pedig valamilyen könyv. Mondom, hogy az a táskát fogja jelezni, jó? Na, menjünk lefele. Másút nincs. Nem mehet, azt mondja, nem mehet vissza. Hát ez hülye, bazd meg. Ha mindent körbejártam, akkor hol keresem a csávot, a plafonon? Érdekes. Legyen valami
út is mellette. Emellett az épület mellett. Ott van az alsó része, és az alsó része pedig megy arra kifele. Amerre pont a mentőhajónk van. Igen, erre már voltunk. Azt mondja, ásatási terület elhagyása. How did he come down? Azt mondja, hogyan jött le? Nem engedte elhozni a kötelet. Most már nem enged vissza? Ez is érdekes. Most már leenged menni? Aha. Mert eddig nem engedett. És itt vesz egy kanyart. Azt mondja, nem ki, hanem hogy mi van ott. Azt mondja, a szonda. Mondom, ezt nem lehet elvennie. Ja, aktiváljuk a szondát. Azt mondja, ne kapcsoljuk még be. Igen. Diafelvételek. Azt mondja, hogy ez nem szokásos eljárás. Szóval meg kell néznünk. Igen, itt van, hogy leszálltak. Itt vannak a halak. A photo of the first days on the surface. They started exploring the littoral zone almost immediately. Itt van a hal, ami a tartályban ugye ott van az egyik sátorba. Azt mondja, itt van az ásatás. Itt kezdték el kiásni ezt a valamit. Itt még mindig az ásásról van. Azt mondja, a legénység 3 tagja még itt volt, csak a Chao nem akit most keresünk. Ő biztos elment pihenni vagy valami. Azt mondja, követte a detektorral valamilyen jelet, a szonda meg követte a Chao-t. That's what I meant. What's next? Érdekes, ez a kép tiszta üres, csak úgy eltűnt a Chao. Last slide. There's mostly noise. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead?
I'm just letting you know what I see. That's all. Azt mondja, magas elektromágneses mező miatt nem csinálnak képek. Azt mondja, mert ellenőrizni kell az adatokat a célén. Azt mondja, hogy korábban nem volt semmi rendellenes, és utána lett magas az érték. Azt mondja, tovább kell mennünk, mert azt mondja, másodpercek alatt semmi, eltűnt a csávó. Magunkkal visszük ezt a szondát. Azt mondja, adhatunk parancsokat a szondának. What do you see? Is it working correctly? If you run it on manual steering, sir, then it works just fine. I'll put it in auto mode. Azt mondja, automatikus üzemmódba teszi, mert most kézzel irányította. Oh, it'd be nice to have some company. One second. That's odd. Azt mondja, nincs adata a memóriájába a szondának. No nothing. Azt mondja, semmi nincs. Name it basically. Azt mondja, adjunk neki So, nevet. what's it going to be? Huh. A name for the teleprobe. Copy that. I'm listening. Azt mondja, adjunk neki nevet. Talán be, vagy inkább bele. Legyen Luna. Now, a few more tweaks, and you'll have a flying measurement center at your disposal. Jó, bekalibrálta a robotot. Hát ez a könyv, ez megint semmi. Jó, itt nem tudok lemenni. Ott se. I don't see these metal structures anywhere. The only surface structure reported was from the excavation area. Ja, arra megyen a szerkezet. No crossroads? Branches? Not yet. Just one thick, tangled vein. Nézd, már széjjel van itt valami ezen a nagy tiszta terepen. Nem látok semmit. Itt jön az épület, és itt alattunk is van egy nagy rész. I guess I found the first point. You guess?
We have to be sure, Doctor. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported by Dr. Gorski. Az egyik felfele megy, a másik pedig jobb oldalra. He followed the branch to the right. Azt mondja, követte az elágazás jobbra. Another thing he reported was a massive vertical structure. Na igen, itt van a szerkezet alattunk. Azt mondja, van pisztartály. Jobbra ment, és azért sem menjünk jobbra. Na ez a baj az ilyenekkel, hogy akkor két út van, akkor kár is. Na minden, menjünk egyenesen. Felmegyünk ezen a kis dombon, ami itt van, meglássuk, van-e ott még valami, ha nincs, akkor visszajöjjünk. Meg ha egyáltalán fog engedni erre a játék menni. De enged. Lehet fent is menni, lent is. There's so much of it. I guess this is the fourth point, where the massive structure was mentioned. Our flag should be at the top. Ja, és itt ment a hegybe. Szia Luna, azt mondja. Ja, pont előttünk van. Ott meg ilyen vulkános rész van lent, az szép. Hát ugye, a leszálló egységed indul. Without your help, it would have taken much longer. When you and Dr. Gorski come back, I'll send the lander right away. Na jó, őket visszavitték. Mi megkeresünk tovább. De egész hegyben benne van ez az valami. Ó, és itt ki is áll a hegy tetején. Itt is itt megy alattunk. Azt mondja, valamit felfedezett a doktor, amit bokortaknak hívtak. No, Jasna. You're the one who reported it to me. Right after you landed. Seriously? Well, I don't see anything like it now, sir. Koval noted down the parameters. Azimuth 350. Distance 200 meters. Küldi a szondát.
Na, vedd elő! Got it. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. It's gonna be harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. Nem biztonságos útvonalat kell keresnünk oda. It's capable yet? The probe will calculate the best route between your Azt mondja, kipolja számon a legjobb utat. It'll guide you along the defined path. Hát arra vissza tuti. Hé, vissza is jött. Előre küldtük a robotot. He couldn't fly for this long. Yes. Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit. Maybe even better than a human. Well, let's not exaggerate. I don't know. For me, it's only a matter of time before machines surpass their creators. Itt megy a szerkezet a föld alatt. Van egy kis gond, azt mondja, van itt egy szakadék. Maybe it's true that machines will surpass us, but not today. The route determined by the algorithm goes over a chasm. Igen, a legrövidebb útvonal egy szakadék felett megy el. No, I'll go around. Unfortunately, this is an outdated model. Azt mondja, ez egy elavult modul. But the perception module itself has already been greatly improved. Its accuracy increases exponentially. Exponentially? Can you imagine us, proteinaceous creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, you can't. We wait thousands of years for visible changes. Oh, have you started to fear for your position? Maybe they can be improved rapidly, but these are only selected modules. Algorithms. There's still a long way to go to develop an artificial brain that would even slightly reflect the complexity of the human one. Yes, you probably won't live to see that. Probably not. Besides, no intelligent machine would take this job. We're talking about robots, and Dr. Gorski still hasn't spoken on the channel. He must be a long way from here. Igen, semmi jelen nincs a csávónak. Megjöttük ehhez a fekete bokorhoz, amit említett a mi elveszett karakterünk. Azt mondja, furcsák ezek a bokrok. Azt mondja, rövid leírás. Kér, de maradjunk távol tőlük. So they look like pituitary, brush-like formations. They can be singular, though in some locations they create a uniform thicket that covers the walls of the ravine in a rusty brush-like layer.
They grow out of cracks in the bare rock. Ja, a repedésekből nőnek ki, fura színük van. They're high, more or less. Azt mondja, From többfajta one to méretben vannak. several meters. That's how it looks, to put it briefly. Would you also venture to guess their significance? Some Azt function? mondja, van-e valamilyen céljuk vagy funkciójuk? Védelmi rendszer, nem hiszem. Energiagyűjtés, hát... Nem tudom, hogy gyűjti ez az energiát, de lehet, mert furán állnak a levelei. Yes, I understand. These are not real plants. But if they were plants, those protruding parts climbing up, they would serve to obtain energy, mainly solar. Azt mondja, napenergia kinyerésére használják. Ja, igaza van, hogy ez nem növény. Azt mondta, nem menjünk közel, de most már látom. Mégis közel mentünk. Hogy ez ugyanolyan anyag, mint mi kiálltam ott a földből. Gorski nincs itt. Folytatta a felfedezést. He might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. Azt mondja, bemegyünk, lehet mink is elveszítjük a kapcsolatot a hajóval. Please continue your search. If you think so, turn back now. No, I won't. I can't leave him. It's just... I'm concerned. It's understandable. You're full of concerns. I'll let you know, sir, when I come out of the tunnel. Mindjárt beszakad. Megint emlék. Altitude 24,000. Speed 250. Going smoothly, not bad. Hát biztos az a rész, amikor lementjünk megkeresni a többieket. Everything's looking good. Over? Roger that. I record data dropout, but otherwise still looking good. Entering final descent. 47 Copy. Entering final. Hát, elég jó földet ért pedig. Astrogator, can you hear me? Itt a másik kapszula is. I've located the second lander. Jól néz ki az ég. I seriously doubt it.
Azt, hogy kivitte a leszálló egységet, mert nem akarja, hogy megsérüljön úgy, mint ez. Now, Go ahead. What's bothering you? this lack of communication. It takes too long. Especially considering there's a cyberneticist amongst them. Yes. It worries me too. Ennyi. Túl sok időt telik el, mire megjön a egy-egy válasz. Azt a betyár mindenit. Na, az igen. Azért csöves. Kúra jól néz ki. Azt a betyár. Azt tudni, hogy hűha. Right, Cobble. It's beautiful here. Hogy forog a bolygó? Vagy a nap? Hát mindegy neki, mert a nap is bolygó. Arra fel. Szemét. Ja, az... Tényleg ez fontos volt. Some slob left litter here. Had no respect for an alien ecosystem at all. Risk of igniting a dusty atmosphere. Irresponsible spreading of DNA. Compared to this, the damage of an already extinct ecosystem is basically a negligible issue. The mission and the safety of our people have the highest priority. Na merre? We must be the most important to ourselves, and they must be the most important to themselves, whoever they will be. In the end, the strongest will survive. Isn't that how evolution works? Not in a biological sense, Astrogator. Besides, I'm not convinced if we should interfere with everything alien to us just because we can. Mondja, erősítse meg, hogy a helyes úton járjunk. Azt mondja, hogy igen, jó helyen vagyunk. Man would still be a monkey if he'd only looked at trees instead of cutting them down. Yes, we have a nasty nature. I can't argue with that. Betálltunk egy átjárót. Van itt egy kis víz. Itt is vannak azok a hülye bokrok. Astrogator, I found a peculiar inorganic structure. Azt mondja, tüskés Artificial fémkinövések. plants?
Is Egy mesterséges spontaneous growth növény. possible with this type of structure? I've never seen anything like this. I wish I had time to run some tests. When the situation is stabilized, we will take samples. Ja, ha a helyzet stabilizálódik, akkor majd vehetünk mintát. Szóval egyszer már láttuk ezeket. I feel nauseous. Suddenly. That's not it. I feel... Azt mondja, sötétséget éred, de Shiningere van. Hang on. Érdekes, mi történik. Hát erre... De, fel lehet menni. Ha felmászik. Hamar letört. Are you there? Over. I guess that's a no. Aha, megszűnt a kapcsolat a hajókkal. Is everything all right? Most meg visszatért. How about their reactions? Have they regained consciousness? I mean, maybe one of them said something. Unfortunately, they're still unresponsive. I'll let you know if anything changes. Nem reagálnak semmire. Az mi a fene? Mászókötél, szóval erre ment a csávónk. His rope is still hanging from the slope. Since he left it, he intends to come back this way. Why hasn't he yet? Ja, miért nem jött vissza a csávó? Az egy jó kérdés. Going down after him. Are you going to use a grave tapper? Yes, I'm considering that as a possibility. And what is your opinion? Should we look into our brain? Number 4. One sec. What do you mean? Azt mondja, nincs visszaút és elfogyott a kötél. Damn! Oh, this is the last thing I need. I'm stuck. I'm hanging with all my weight on the rope, away from the wall. Azt mondja, vissza tudom menni. Azt mondja, nem tud visszamenni.
Mi a, ha megingunk? I can just jump off. Is that safe? Hát, ha leugrik. Nem hiszem, hogy túl biztonságos. Ja, elemezzük a helyzetet. Azt mondja, nem biztos. Could keep going even with injuries. Azt mondja, lehet, hogy Gorski is lezuhant, de sérülten tovább ment. Alright, so do you have another idea? Oh, will I be hanging like this until the end of time itself? There is a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. I'm listening. Can you see the probe? Utasítja a szondát, jöjjön közelebb. You sure it will hold me? That I cannot guarantee. Hogy mint kapjuk el, hogy el a szondát. Like I said, it's a highly uncertain idea. Hogy hát, ha elbír Right. minket. Let's give it a try. I'm entering the instruction. You must guide me. I can't reach it. A bit closer, please. Még mindig nem? Na azért. You could say so. I fell from a lower height. It was a soft landing, though. Onnan kicsit leestünk, de semmi bajunk nem lett. Itt van egy kis bug. Kampót maradt a levegőbe. Azért is bevert a fejét. Érdekes, hogy itt már nem a föld alatt van, itt már kiáll a sziklából. Azt a betyájt, elég jó kiáll a sziklából. Even then, Dr. Gorski was walking alone. This place is amazing. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of Azt mondja, igen, nem nature anymore. természetes alkotásot. Eddig is látni lehetett, mondjuk. Well, if we're looking for something on this planet, Azt mondja, valamit keresünk, az pont ezen a bolygón van. Azt mondja, többszintes komplexumot alkot ez az egész. Are you saying that no. There's no point in jumping to conclusions yet. Valami engedélyt ír arra fele. Van a robotunk. Dr. Gorski set up the Van egy flags. zászlónk. Szerintem folytatta a You'd have to see it nyomozást. before I Hiába nem volt kommunikáció. he may not have respect for the unknown, but he has his feet firmly on the ground? Szerintem biztos And since felfedezett he suffered valamit. some excessive ambition, he's capable of stupid acts in the name of a breakthrough. Are you receiving a signal? Van ott egy jeladó. Signal? From Dr. Gorski. No, no. Why are you asking? He tried to open up a connection, set up a transmitter. Azt mondja, nincs semmi kommunikáció. Azt mondja, Give me megnézi. a moment.
Még valahol. Igen, mink itt vagyunk. Jó. Szóval ott van egy hitszerűség. Hű, jó nagy szakadék. I can't even see the bottom. Ja, ez az, nem látni az alját. That deep. Yes. I dread to think. Azt mondja, a szonda elmegy, megvizsgálja, hogy megeleli az alját. If I find him. The height of the entire complex is over 100 Tehát meters. több mint 100 méter Even magas, 150. hanem All 150. made of this metal. Szóval mint pénzből To a készült. significant degree. It's a miracle we can talk at all. Hogy csodálkozik, hogy egyáltalán tudnak -e még beszélni. Yes? It would have to be very small. Like insects. On the other hand, there's no floor around to support such organisms. Have you chosen where to go? I'm still wondering. Na, ki kell választanunk, merre There's megyünk. no time to hesitate, Doctor. Lehet itt menni We need to jobbra, take decisive action. hogy elnézem. Meg van itt egy rés, be lehet menni ezen is. Ha megyünk itt. Ha már félig bemászott. 2 more hours. Mi 2 óra hossza? That's all Gorski has left of oxygen, at best. Jaj, Gorskinek még 2 órára elég az And at oxigénje? worst, He's just finishing it up. Azt, Though it all depends on his ha activity. azt mondja, nem akkor pont most fogy el. if I remember correctly, the atmosphere here is breathable. I know, but the effects won't be immediate. Ja, belélegezhető itt a légkör. Bár nem 100%-osan biztonságos. These constructions don't have a clear division into functions. They're huge, complicated, and uniform at the same time. Do you have any idea where all this could have come from? I'm aware without tests you can't do much. But let's say on first inspection. Hogy honnan származik? Na jót kérdez. If metamorphism and other natural factors are to be excluded, there is only one conclusion. Someone or something must have put them here. Because you don't just Oh, I do. Azt mondja, hogy lehet, hogy valaha lakták ezt a bolygót. Ah, I see the probe. it's not making any measurements at the moment. The That's- overload protection is activated. Aztán kézibetélésem van, mert It's possible. But please don't worry túlterhelés about it. védelme bekapcsolt a szondának, így nem működik. Wouldn't it be better if I helped you? I can close it manually after all. I'd need some directions first. To bring it to you. No problem, I'm on Azt it. mondja, hogy meg tudjuk meg is csinálni, csak utasítani kell, hogy merre hozza. Otherwise you won't be able to Robotot. help me, Doctor. All right then. I'm waiting for instructions.
Fordul az a szonda? Na. Itt méter annyike volt? And another 3 meters forward. Hát az keves a 3 méter. First 45 degrees to the right. And then 4 meters forward. 2 more meters to the right. Megjött. Az igen, milyen kis talpa van. Those structures, are they still everywhere? Yep, wherever I look, there's metal. Up there! Oh, don't be angry. It's not anger, it's a warning sign. I know. Az igen, hogy felszállt. Azt mondja, kicsit olyan, mint Pandó. Azt mondja, nem tudja, miről beszél. A colony of populous tremoloids. American Azt aspen. mondja, amerikai The new nyárfa. trees grow not from seeds, but from root suckers of old trees. That does sound bizarre. Though maybe. But there are plenty of errors in the transmission header. It's hard to say whether this is a message from Gorski. Well, sir, play it. Azt mondja, valami... Ja, meghallgassuk a adást, amit lehet. This is Gorski. Base, come in. Azt mondja, csodálatos felfedezést tett. Pokros hegyes rudak felfedez. But not only molybdenum, carbon, tungsten. Azt mondja, hogy milliónyi kusza kábelre hasonlít. Current, polarity, not even residual magnetism. Maybe once upon a time, centuries ago, petawatts or exawatts of power flowed this way. To compare with something, it's probably a machine. Some kind of information collective structure. Maybe it was some kind of electronic brain. Mondja, valamilyen It makes me think of infogyűjtő, vagy valami hasonlóra gondol, hogy volt ez az egész. the remains of those ships have been found, ash to a chip glued together. Any thoughts, Doctor? Oh, so far, it all leads to one conclusion. Ja, nem embernek való hely. Humanoids. Maybe it's really an alien technology. Those Lyrans.
As far as I know, all information about the Lyran civilization is just guesswork. Many consider Lyrans to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. By the way, you were right, Doctor. Gorski did lose himself in his discovery, in spite of everything. I can see the relay up close. Looks broken. Aha, hogy ez el van törve. Such damage could be caused by a local meteorological phenomenon. A severe thunderstorm with litho and electrometeors. So, the weather is to blame for all of it. Well, I can't think of a better explanation at the moment. De itt van a kis zászlaja. Itt van a kamerája. Mert azt ugye elhagyott dolgok, az jó, nem lehet semmit megfogni. De az a fő, hogy jelzi. Halló? Na azért, nem beragadol itt. Szerintem lehet menni ott arra is. Itt a hátunk mögött is lehetett menni. My legs feel really heavy. Azt mondja, nehéz a lábam. Moment to rest, Doctor. Azt mondja, pihenjünk egy kicsit. Érdekes, hogy most már nem látni úgy a föld alatt tőle, mint ezelőtt. Azt mondja, kézlenyomod. More traces. This time handprints. Biztos, hogy leugrott. Ne, a detektort itt hagyta. I'm afraid we must be ready for any eventuality. Azt mondja, a legrosszabbra számíthatunk. Doctor. Hát melyik a robot után? Ha ő megy elől. Hát de nem így gondoltam. I found something. Ott is van pár felszerelés. Az igen. Hát, hogy lerövidítette az utat. Hát jól lerövidítette. Not really. Vannak a cuccok, amit láttunk fentről. Még a izét is eldobt ezt a hülye keresőt. Hol van? Na, mi van a karakterra? Halló? Nem akar elmozdulni. És aztán ide bugolt. Azt mondja, egyszer csak egy lépés. Öcsém, ne basszál már. Egy anyádot.
Jó, hogy 2 perccel ezelőtt volt a mentés. Jaj, baszki. I can see the relay up close. Looks broken. Such damage could be caused by a local meteorological phenomenon. A severe thunderstorm with litho and electrometeors. So, the weather is to blame for all of it. Well, I can't think of a better explanation at the moment. There are more traces, this time handprints. I'm afraid we must be ready for any eventuality. I found something. Again. I'm listening. Jajjaj. Jegyez, jegyez. Na. Itt vagyunk még. Folytatódik a felvétel. I took a shortcut. Not really. Any thoughts, Doctor? So far, it all leads to one conclusion. Nor for any humanoids. Maybe it's really an alien technology. Those Lyrans. As far as I know, all information about the Lyran civilization is just guesswork. Many consider Lyrans to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. Nyomkövető. Na jó. By the way, you were right, Doctor. Gorski did lose himself in his discovery, in spite of everything. Official? Not yet. A robot hogy bírt át? Az mi a fene? Érdekes. Valahonnan ráverődik lett csak a fény. There he is. Ott a csáó beleszakadva alatt a padló. He's lying in a sinkhole. Hát szerintem ő tuti már nem élő se. Mondom, de él. Aztán életbe oda alig. Ő se reagál. Azt mondja, vigyük ki innen. Azt mondja, a szonda keresi a leszállóhelyet. Igen jó erőben van a csaj. Kihúzza a csáót.
mondja, aktivált az SOS jelet. Well, Azt mondja, nem lássa. Transmitter in the suit must be too weak. should I retrieve his booster from the backpack? Azt mondja, vissza kell szerezni az erősítőt. No point. Nem, semmi értelme. Do it anyway so that Hopper can land in this maze. Azt mondja, meg kell lenni mindenképpen, hol tudnak leszállni. Azt mondja, van egy nyílt terület a közelbe, oda kell vinnünk. Adjuk nekem ilyenket, na bánya? A fene. Azt mondja, nem. Nem engedi. Faint, the doctor won't carry you. Azt mondja, membrán épp. Adjuk be az oxigént. Ne adjuk be az oxigént. Mi van? Na hát, ha most itt mink fogunk összeesni. Ám hogyha leszáll az a nyavaja és őt berakjuk, akkor utána vissza lehetne venni. Sort of. Yes. Once you set up the transmitter, I should start receiving Gorski's signal. Ennyinek nem volt érdemes, bazd meg. És pont a szélére kell venni. Azt mondja, mindenre meg. Elkapott a robot. What was that? Na, te magadhoz? Azt mondja, a föld alatt vagyunk. Novik, do you copy? Hát úgy látszik, Novik nem veszi az adást. Anyone, please. Okay. Azt mondja, maradjunk nyugodtak. Just keep it together. Not yet, at least. Azt mondja, egyelőre jó vagyunk. Hova lett a robot?
Vagy a szonda. Van vizet hallok. Deposit of water. Probably unsafe for Ja, azt mondja, consumption. valószínűleg nem biztonságos fogyasztásra. I'd rather not risk it. Meteoric waters. Too deep. Azt mondja a francia. Otherwise I'll never reach the surface. Slippery terrain. Ja, csúszós terep, rossz látás viszonyokkal. Considering all factors. Azt mondja, a helyzet reménytelen. Az igen. Azt mondja, vannak jelzőrakéták. Gotta be kidding me. Látom, mennyire működik. Nem tudom, mit csinál a karakter, minden áll meg akar halni. Fucking great. Azt mondja, ott van egy szikátjáró. Pretty much fucked. Fucked. Egy pillanat. Ja, fél másodperc. Who's that? Az ki a fene? I can't see. Az nem Cole és nem is Crowta. How? Mi a halucinál? You were supposed to... Doctor? Why won't you answer me? Unfortunately, there is no time for pleasantries. Aztán ki kell jutnunk innen, de rögtön. How are we supposed to do that? You're way up. Look to your left. It should be easier from there. Azt mondja, nem fogjuk elveszíteni. I'm not going anywhere until you explain how you found me. Then I guess you'll die. Because I refuse to waste time on explanations. Azt mondja, nem hajlandó magyarázkodásra pazarolni az időt.
Itt folyik le a víz. I can't stand this dreadful silence. You shouldn't be afraid of it. Unlike other things. Azt mondom, kell félni. What should I be afraid of? Dehydration, hypoxia, methane poisoning. The list is quite long. Oh, what were you thinking, really? I warned you against opening your helmets. A complete failure of reason in the act of futile heroism. Gorski isn't dead. That's why I left him my damn tank. Might as well be. Do you really think giving him oxygen was enough? Azt mondja, valami megtámadta ő szerint a Navik Gorskit. should be Meg monitoring his minket is. parameters after all. Yeah, about that. You shouldn't trust everything the old man says. He only tells us what he sees fit. I need to rest. Azt mondja, pihenés halottaknak való. Eddig átmászott sziklán mindenütt, most meg nem bír felmászni egy kis sziklán. Just enough. Azt mondja, gyerünk, mert az Enough életünkért of this küzdünk. nonsense. I don't want to fight anymore. I don't want to fight. All right, Yasna. Have it your way. But now you'll let me die. Just like that. Not just like that. But even that wasn't enough. You have the right to finally give up. Azt mondja, jogunk volt felad. That doesn't sound half bad. On second thought, I imagine there are worse places to die. It's rather peaceful, actually. Just close your eyes and let yourself Azt mondja, go. csukd be a szemed, de engedd el magad. It's not what we all want in the end. No one's blessed before death. Okay. I'm getting up. Turns out I prefer to live than let you talk me to death. Azt mondja, inkább élek, hogy hagyjon. Hagyjanak halálra beszélni. I won't give up. That's the right attitude. All my talking turned out to be quite helpful, huh? Don't push it, Krauter. Az nem a csávó 100% amúgy. Do you see this? Well, if you're talking about the coal deposits and the bones of prehistoric reptiles, then yes, they're further up as well. Finally, we have proof. Aztán bizonyíték, ami volt There élet was ezen a life bolygón. on the Hát igen. land. After all, Is it really such good news? I'm starting to suspect that someone or Ja, something valaki vagy valami prevents megakadályozza, hogy az organisms from moving élőlények a ashore. partra
jöjjenek. Perhaps stop them from leaving the water. If so, I think it stops them to this day. In other words, Azt mondja, hogy a csá, hogyha tényleg van valami, ami az még biztos mindig itt van. Amúgy ahogy körbe When have I mentünk, not met it yet? oh, but I think you have. The old man told me. About life on Regis. He's clueless regarding Regis. Only cares about how he can gain an advantage in this sector of the galaxy. baszki. Ott van a kiút. Hogy megyek át? Mert ez semmi. Hát... Na most fogok el akadni? Mi a jó ég? Nem lehet átmenni oda, másik oldalra. Hogy itt van eldugva. Jó ég, áldja meg őket. Even more skeletons. Annoyingly now, there are no comms. Nobody will know of this discovery if we get stuck here. Relax. Ja, az öreg ember küld egy másik expedíciót és megtalálja ezeket a csontokat a melyikkel együtt. Maybe your situation would be better if you didn't stop to admire the fossils. Now you sound like Novik. Yeah, Are you really here with me? Tudja, hogy nem of létezik. course. We all are. You have distinct memory traces of us. That's not what I'm asking about. I know, but there's no definitive answer. We can only hope that you won't forget us when it's all over. I don't want to forget, Krauter. I really don't. Na gyerünk, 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 mászk innen. Mindig? Mindig a föld alatt vagyunk? All right. Let's leave that for now. Are you injured in any way? No. Nem, sértetnek. Az...
Szakadt betyár. Óriási robot, ne basszál. Azt mondja, azonnal evakuálnunk kell. Azt mondja, ez dobott minket a föld alá. One of the flagship machines of the Alliance would match the description. Yes, indeed. Azt mondja, hogy ez a szövetséghez tartozik. Azt mondja, valamit keres. Azt mondja, figyelme, hogy kívül hagyott minket. Az igen. Semmi nem maradt ott utána. The greater the distance between you and this machine, the better. I'm wondering, how is it possible that the Alliance machine Ja, got here hogy before ért us? ide hamarabb, amikor az eléggé I'd like messze to know volt. myself. If our intel's incorrect and Invincible already landed on Regis 3, Azt mondja, hogy nagyőrzetettem már leszállt. so why won't they confront our ship head on? Azt mondja, valamiért nem támasztak Instead, rá. they waste time on some shady diversion. Exactly. Azt mondja, el akarja terelni a figyelmünket. If the Alliance had been searching the area, they wouldn't have sent a lone anti-man to do it. Azt mondja, ez nem egy olyan gép, amit el lehet csak úgy engedni, és meg is magányosan jár. I can see a passage, but it doesn't look very inviting. Yeah, sure. As if I had any other choice. Tudja, el kell mennünk, és azt a falat keresztül fogja törni ez a szar. Na, mit mondtam? It's still here. I have to. Beragadtunk. Hogy nem tudom mozogni. Megolvasztotta maga körül a vasokat. És direkt a kis robotot megölni, ne basszál meg. Eltereli vele a figyelmét csak. Tudtam, hogy kinyírja a szondát. Csezd meg! I'm getting parameters. Currently, it does not respond to commands. És már tényleg meghalt a nagy robot is, baszki. The structure's collapsed. I guess it's busted for good. I found a box. Also a switch. Probably from the registry. Can you get the record? Aztán meg tudjuk szerezni. Na. Jó. Azt mondja, már egy bázisok is van a bolygón. According to intelligence, the Invincible was not due to arrive for another 14 days. I guess we should ask them back home. Azt mondja, pedig úgy volt, hogy
még utánunk 14 nappal érkeznek ezek ide, azt már rég itt vannak. Hogy történt ez? Az mi a fene? Ja, biztos, hogy a robot olvaszta ezeket a lyukakot. Hány kép van benne? Itt a szonda. How else to explain it? I don't believe in such coincidences, Astrogator. Ja, megvédett minket a kis roboly. Kis szondánk. Sajna meghalt. Viszont ez nagy dög is meghalt. És megint bebugolt. De mi a neve? Nem tud elmenni. Na, azért. Not much left of it. The probe was broadcasting a while ago, so maybe we can save its call. Na, őnála is vannak képek. You could say that since I found the probe, I haven't been alone. Na, ez nem voltunk egyedül. Maybe it can still be rebuilt. Anyway, you're not entirely alone. Yeah, maybe. Csak úgy elvette magától? Mi a fene? Are you talking about the probe call? Well, they say in order to win over a person, you have Szerintem to steal lapjuk el their heart. vegyük el a szondának a magját. The key is to get their brain. You know that's just a metaphor. Anatomically incorrect and highly overused, yes. Not good. Simply don't get a break. What is it this time? Stormfront is approaching your location. Azt mondja, a vihar érkezik. Let's not forget that the Alliance is in the vicinity. It's hard to call them specific. We need to learn more. You're missing the most important thing, sir. I don't know what your silence means. I'm really sorry. His readings... I gave him my oxygen. You did absolutely everything... Meghalt a csávó, és neki adtuk az oxigén. Geci. Just nothing. And how am I supposed to feel? I mean the lack of your oxygen tank. So you know. Gorski's oxygen jump didn't come out of nowhere. Your saturation is dropping. So, how are you feeling? I'm good. Considering all factors. Hát akkor vissza kell menni valahogy a hullához, azt visszavenni gáz, az oxigénpalackot. Hát. I was going to say confused. Azt mondja a fenébe. Azt mondja, erősebb a vihar.
Oda egy autó. The transporter. No. A rover. There isn't a living soul here. Azt mondja, nézzünk körül. Azt mondja, nincs itt senki, akkor már rég eljöttek volna, értünk. In the current situation, I'd really like to see another person. Even a hostile one. That might not end well for you. And what does? Miért vannak kerekjeprélig a földbe? Keres oxigén, zárd már be azt az ajtót. Én nem hiszem el amúgy. I think there's a chance of an oxygen tank around here. Azt mondja, kell itt lenni oxigénpalacknak. Körbe se lehet nézni rendesen. You're absolutely right. You'll find the rescue kit in the back of the vehicle. Miért lehet beszállni, ha semmi értelme? Kis... Áj, tököm. I found an oxygen tank. Of course. Why didn't I think of that? Rescue kit is essential in all vehicles, even the Alliances. And better. Yes. Oh, that's what I needed. Time to hit the road. Hajtok, mert majd bezárni a nagyisten. Then what are you waiting for? I'm going. Please talk to me. Maybe that will calm me down. Even if it hits the rover directly, you'll come out unscathed. Azt mondja, semmi gond nem történik, ha The belecsapok. energy will flow through the body, discharge into the ground. Az autóba vélám. At that time I was still a coordinator, but the crew was quite similar. Chemist, cyberneticist, a doctor, an engineer and a physicist. Simple reconnaissance mission. But there was a miscalculation and crashed the rocket. Then we put it back together. For whatever was on hand. It's quite a machine. Even more terrifying were the creatures we found on the surface of Eden. You are making this up, aren't you, sir? However, I might have exaggerated a bit. Lehet körbe menni, vagy lehet menni erre? Az mi a fene volt?
Jók ezek a kiírások, legalább lehet látni, merre kell menni. Azt mondja, ott vagy átjáró. You've got to head southwest. How am I supposed to know where southwest is? I don't have a compass, remember? The city attracts lightning. Azt mondja, minél kevesebb a villám, annál messze vagyok ettől a várostól. Na jó srácok, de szerintem itt fog menteni. És akkor innen fogjuk folytatni. Két részben lesz a játék legalább. That's not it. I left the structures behind. It's an ordinary rock formation. Even better. You have to catch your breath eventually. Can I ask for one thing? Could you find the model number of the rover? What for? I've got an idea, but it depends on the model. Majd ötleted, modelltől függ. Na jó. Ja, menték nincs. Mentés nincsen. 12, igen, most volt a mentés. Az automatikus, úgyhogy na akkor srácok, egyelőre akkor itten befejezzük. Ja, és akkor legközelebb innen fogjuk folytatni. Úgyhogy addig is köszöntem mindenkinek a figyelmet. Mindenkinek további szép estét, és köszönöm, hogy itt voltatok. Még egyszer, sziasztok!